Az elmúlt héten már láthatták, kedves nézőink, azt a portréfilmet, amelyben Czinege Orbán bácsi mesélt a családjáról, életéről és a medgyes csárdáról. Most ennek a filmnek a második részét tekinthetik meg. 48-ban bent járt édesapám Iván-hegyeken, ott lakott egy elhalt család. Azoké volt a malom, meg valamelyik elhalt orvos volt. 4 ölyöké, 3 ölyöké volt, az új villangó. Egyet beéréltek Kavisánszkék, egyet beéréltek Arany nevű, egyet meg az kivett be édesapám, akinek már a férje nem élt, az azt mondta, Manau Mariskának hívták. Ezt vettek, így kerültünk 38-ba, mert ott jobb minőségű földek voltak, oda. Beinnám 38 április 1-én. 48 április 1-én lementem a Ortobágyi Állami Gazdaságba, mert az az igazság, hogy legény ember voltam, már udvaroltam a feleségemnek, de becsületesen nem tudtam felejteni. Mert mondtam eljezni, nem eljeztünk, de ruházatra, meg luxusra nem jutott így, úgyhogy ilyen gyalog volt minden, biciklire se jutott, hogy majd biciklivel megyünk. Mit tetszett csinálni az állami gazdaságban? Milyen munkakört adtak ott? Lementem a Ortobágyi Állami Gazdaságba, gyalogmunkás voltam, ami azt jelentette, hogy mikor mit csináltunk. Többek között akkor takarítottuk, ami a Ortobágyi szivattyúváztunk, ment a víztárolóba, csatornát, ezt csináltuk. Mikor oda jött hozzám egy Váradi Ferenc nevű, aki ismert, mert folyáson együtt laktunk, azok is ott laktak. De abban az időben, mikor én lementem a Ortobágyra, ez a Göldű László volt ott az igazgató, aki fiamon nincs idő. A folyású sok ember ment oda, aki ismerte, jött ide a Ortobágyra dolgozni. Ott a Váradi Feri bácsi ismert engem, azt mondja, ide figyelj, kéne egy bikás faluvi kalmára, mert aki volt, az megtaposta a bika. Ki menné? Mondom ki, mennyi a fizetés? 400 forint, meg 2 kilo szalonna egy hónapra. Jó van. Van mit enni is, meg egy kis pénz. Kimentem. 6 darab tarkabika volt, amit le volt kötve, istállóba, fejna volt, abrak volt. Nappal, mikor a gulya elment, mert 2 gulya volt ott a falui kalmán, akkor kiengedtem őket jártatni. De az nem volt fontos, hogy megálljanak, csak jártatni. Amúgy úgy kellett volna vezetni, hogy én kivezetem a bikát, ők meg oda vezetik a tánet, azt megugratjuk, ott akkor beírják, hogy melyik száj, melyik. Na de hát ez szenvedés volt nekik is, meg nekem is. Sárkány Józsi bácsi volt az egyik számadó, Kovács Lőrinc a másik számadó, egy csegely ember. Sárkány az Debreceni volt. Ide figyelj, fiú! Ne úgy csináljuk. Engedd ki a bikát, azt hagyj menjen közé, aztán megtanálja, hogy melyiknek van rám szüksége, megugorja, mint ismerjük a tánet, aztán beírjuk úgy, hogy jaj, de rám nagyon rám parancsoltak, hogy ne törődj vele. Majd addig még figyeljük, mert faluvikkal már felállt a kút Kávára, ilyen tiszta idő volt, belátszott a hídig. Alkér László volt a felügyelő, attól féltem nagyon, mert azt parancsolt rám. Ha véletlen jött, de sose került rá sor szerencsére, rögtön kiszakítod a bikát, aztán nincsen semmi baj. Kapsz egy fejős tánet. Ez jó üzlet. Na mondom, ez jó lesz, mert a tejet szeretem mai napig. Hát fejben adott a rizska, volt aludtej, tejföl, kávé, tejbe-vajba fődöttem, azt mondhatom. Volt egy kis szalonna is. Volt egy kis szalonna is, a bográsban, a lábányslás, minden.
úgyhogy így ott folytattam. Na, ősszel be kellett a bikát ajtani Mátára, onnan meg majd ott gondoztam, hogy 2 hétig, akkor bevittek Debrecenbe a bikatelepre. Hívtak, hogy menjek veled át, nem mentem, mert már akkor az asszony mennyasszonyom volt, így is nagyon messzi volt, átmegyek a Debrecenbe bemegyek. Így aztán utána volt ott 20 darab szürkeló. Azt gondoltam megint, hogy 2 hétig. Elvittek Szilvásvárosra. Utána tálnész vettem, el volt ott nem tudom hány darab egy istállóba, fejős lettem. De körülbelül ez is, vagy 2 hónapig tartott, mert azokat meg elvitték Szerencsre. Úgyhogy Mátán megszüntettem meg. Utána lettem kocsis. Orbán bácsi, az állatokkal egyformán kell bánni? Tetszett mondani, hogy bika, meg birka, meg ló, meg tehén. Hát lényegében mindenütt az, hogy hát persze a nagy állat más, mert a birkát baj volt vele, megfogtam, a fejtől vágtam, magam alá gyűrtem, azt megkörmöltem, vagy megkezeltem, de egy nagy állatot, ugye egy bikát, vagy egy lovat, vagy nem tudom. Hát a lovakkal is az volt a dolgom, nem voltak lekötve, szabadon voltak. Ezettem, izottam őket, de mondom, ez 2 hétig tartott, mert elvitték Szilvásvárosra. Hát a tának azok meg voltak kötve, azokat fájtjuk, ezettük, izottuk, úgyhogy ez volt vele a dolgunk. És mikor volt az esküvő? Hol, meg aztán hova költözött az ifjú pár? 49. november 19-i Erzsébet napján házasodtunk össze az asszonnyal az új villangón, ami nem tudom, hogy van-e még egyáltalán ott épület, ahogy megyünk Debrecen felé, mielőtt a Hajdú-Bihar megyei határt átlépjük, bal két felől volt ott bentebb egy tanya, ahol már oda költöztünk 48-ba, ott volt az esküvő 49-ben. A tanya az kié volt? Nem kicsi, volt ottan így volt egy nagy csalédház, 3 2-es konyha, azért nevezte egy 2-es konyhának, mert egy konyhán 2 család lakott. Emitt meg volt a magtár, emitt meg volt egy nagy disznókutrica, emitten meg a mesdjére hátul volt egy nagy istálló, amiben tájnak meg lovag. Hát a méheinknek, akik béreltük a földet, voltak. Hány család élt ott akkor? 2? 3 család élt, de ez az arany, aki egyik elhatét bérelte, az mikor államosították 49. szeptember 1-én hazaköltözött Egyekre. Ugyanakkor teljesítették a Töviskest is, a Lipcsei Imre tanyáját, ahol Anyausa megy laktak. Anyausa egyedül volt a 3 gyerekkel, mert apausom oda maradt a háborúba. Anyausom hozzá fogott sírni, hogy mi lesz velekázra tejet, de nem is fizetnek, meg ez, meg az. Hát mondom, ide figyeljen, tudok egy javaslatot, ha elfogadja, jó, ha nem, akkor hát mit? Mondom, van üres hely a villangon, jöjjenek ki oda lakni, az állami gazdaságban dolgozik a sógor, azt mondom, megélnek, megkapja minden hónapban a fizetést. Én is október 1-ig hazagyöttem, mert akkor már mondom, mindegy, állami gazdaság, minek járok. Így aztán októberben kiköltöztettem őket oda, úgyhogy novemberben, mire az esküvőre került a sor, együtt voltunk. Ott volt mind a 2 család. Ott kerültünk össze 49. november 19-ig. Miből élt a család, miből volt a jövedelem? Vagy az állami gazdaságban tetszett továbbra is? Gazdaságban maradtunk, ott dolgoztunk, apám is, a sógorom is, meg én is, úgyhogy ott dolgoztunk, ott kerestük a kenyérre való. Az asszonyok, ők otthon voltak? Hát akkor még az nem volt divat.
az asszonyoknak csak a háztartás meg a gyereknevelés volt a dolga. Aztán traktoros lettem, de azt nem szerettem, mert mindig, még abban az időben cigarettáztam. Ha rá akartam gyújtani, ha enni akartam, a kezem mindig olajos. Olajos volt, hát persze. Nem leszek traktoros. Még kapott a gazdaság 2 lánctalpast, még egy hoffert. Azt az egyik lánctalpason voltam segédvezető, azon meg 24 zsírzsó volt körül a lánctalpak. Azt kitakarítani, azt telenyomni naponta friss zsírral, meg hidegbe ősszel, november, december. Mert szántottunk, még ki nem fagyott le kell a földre. Orbán bácsi honnan értett a traktorokhoz? Vagy ott ellesték, volt valaki műszaki szakember, és megtanulták, hogy kell kezelni, meg hogy volt kell vezetni, nem tudom honnan, 2 traktoros, akik már betanultak voltak, a 2 lánctalpasra azok tanítottak bennünket, hogy kell, mit kell csinálni, hogy kell kezelni, hogy kell vezetni, stb. Utána ott hagytam, mondom, nem szerettem, kocsis lettem, fogatos lettem. De mivel a lovasi tanyán volt a ló, a villangok nagyon messzi volt, átköltöztünk a nagy 3-asra, szomszéd tanyába. Onnan jártam be lovasira lóhoz. 50, de megkezdődött az aratás, mikor a gazdaság megalakult, édesapám brigádvezetőnek nevezték ki. 50-ben megkezdődött az aratás, majd bevoltak egy darab asztagot, mert kocsiról csépeltek, de hogyha véletlen nem lesz kocsi, legyen miből csépelni tovább. 540 keresztet bevoltak, úgy volt, nem tudom, már volt, aki látta, egy Csepregi János nevű pályázott, a fiatalember pályázott az édesapám helyre. Volt, aki azt mondta, hogy az gyújtotta meg az asztagot. Utána az lett, hogy a traktorról, hogy a sziklát hányta, arról gyújt ki. Így volt, nem tudom. Leégett az 540 kereszt, kiégett a cséplőgép, csak a vasváz maradt. Édesapám lett az áldozat, elvitték egy évre rabnak. Szarvaskön dolgozott a kőbányába. 5 évig még kitiltották Tiszafüredre. Na, mink ott maradtunk tovább, öcsém volt, ő maradt traktoros, mert ő még a másik traktoron volt segédvezető, ő neki tetszett, maradt traktoros, ő volt a családfenntartó, én már ugye külön család voltam. Szilveszter estén, 50 szilveszter estén rendeztek a gazdaságba egy bulit. Hát fiatalok voltunk, elmentünk, persze mink is. Sőt, több még szerepeltem is, mert a mulatság előtt előadtunk egy fénydarabot. Aztán, nem is gondoltam, hogy ilyesmi is volt abban a világban. Hát az előtt sokszor szerepeltem a Gauraison, mert a Gauraison volt szintén egy ilyen tanyasi iskola. Kecskés Istvánnak hívták a tanítót, az nagyon szeretett a fiatalokkal foglalkozni, ott többször szerepeltem. Lényeg az, hogy állt a buli, Járdálósnak hívták, az volt a pártitkár, egy semmire való ember, az dirigálta a cigányokat. Öcsém meg dísztitkár volt, mert az benne volt az ilyesmivel. Mondták a fiatalok, hogy öcsémnek, hogy hát húzassál már talpalávalót is, mert Járdán mindig a hallgatós nótákat húzott. Azt felament öcsém, hogy ide figyelj, Lajbágyán. Jó van, dirigálja maga a cigán, de húzasson már tám dallukat is talpalán.
Takarodj innen az anyád, kurva Isten! Én meg ott álltam, odaig hallottam. Oda lépek hozzám, milyen jogszínen szidja maga annak a gyereknek az anyakon. Nekem meg egyenesen ökölán válaszolt. Persze én sem voltam lesz, visszakézdű vágtam, de én nem is figyeltem. Akkoriban volt divat ez a pipaszitka. Nem tudom, hogy tetszett, hogy látna. Ilyen kis vékony kis szára volt, aztán volt egy olyan kis feje, amiben beledugták a cigarettát, úgyhogy nem egyenesen állt, hanem így állt a cigarett. A szájába volt, azt úgy oda találtam nyomni ököllel, hogy benyomtam a cipkát a fájába. Ez volt szilveszter estején. Hát azt fejt kaptak bennünket egy-kettő, úgyhogy volt nekem is pártfogam neki is. Nem volt belőle különös verekedés. Elég abban annyi, hogy január 5-én nekem is, meg öcseimnek is a kezünkbe volt az elbocsájtva. Györgyi Keresztre gazdaságban. Kifizettek bennünket arra a hónapra rendesen, megkaptuk a havibért, az első negyed évre megkaptuk a fejadagot, mert akkor meg úgy mérték természetbe, de meg volt szabva, hogy mennyit, de jönni kellett. És a tanyán ott maradhatott a család, vagy onnan is el kellett jönni? Nem, hát el kellett pakolni is. Úgyhogy édesanyámékhoz bepakoltak Nagyivárra nagyapámékhoz, míg meg ide pakoltunk be Füredre, a feleségem Nagymennyihez. Mert nem kapott árrendást, nem kaptunk árrendásházat, amit most albérletnek neveznek, vagy minek. Így van. Lényeg az, hogy ott laktunk 3 hétig, mire sikerült majd a József Attila úton egy kis szobát kivenni bérre. És munkát hol talált aztán? Akkoriban jött ide a Nagyhídon túl, azt hiszem a legelső híd, úgy nevezték meg, lehet, hogy most is úgy nevezik, hogy Szartos híd, a vasúton. Tehát le volt robbantva, azt építettük. Így szegődtem oda a hídépítővállalásra. Itt a Szartos hídnál, azt azoknál dolgoztam 51, 52, 53, december 31-ig. Dolgoztunk itt, dolgoztunk Kapaváron, dolgoztunk Dunántúl Ladonyba, mert akkor építették Dunaújvárost, az Pusztaszabostól egy másik vágányt is vezettek be, hogy páros vágány legyen, azt a másik vágány alá az átvezeteket csináltuk. Utána kerültünk Diósgyőrbe, mert Diósgyőrben egy nagy építés alatt volt a vasgyár, aztán ott Vegygeredményben nem híret építettünk, mert hogy a nagykohótól ment a cső kifele a víz hűtője, ottan rettenetes kockát kellett kidobálni, meg azon csináltunk ilyen provizorokat, amin átmehetett a vonat. Hát de ez nagyon csavargó élet volt ám, Orbán bácsi. Ez lett a baj, mert szerettem a munkám, megbecsült ember voltam, egy Veres János nevű építésvezető volt, mert utólag ott megint itt fejeztem be Füreden, a Nagyhídon, Amarú, Csapói lejáró, úgy mondják, ott csináltunk valami átelet. Lényeg az visszatérve oda, hogy az lett a baj, hogy csavargó volt. Mert szombaton hazajöttem, vagy vasárnap este, vagy hétfő hajnalba, attól függött, hol dolgoztunk, menni kellett. Na de nem volt baj, mert még akkor ketten voltunk. Kedden vagy szerdán utánam jött a feleségem, ott volt 2 vagy 3 nap, mert 80 pillérei, mert neki is volt szabadjegye. 80 pillérei feljött Diósgyőrbe. Igen, ám csak, hogy 53. május 10-én megszületett Erzsike Jányunk. Nem tudom, tetszik-e ismerni, Vardimi Jányné.
Én ismerem. És akkor már az asszonynak Utána ugye nem tudott jönni, így én csak vendég voltam itt a családnál, ez még nem tetszett, hát fiatal ember voltam. 53. december 31-én ott adtam a hídépítővállalatot, mert közben 51-ben édesapám hazajött a rabságból, kiment a Madarasi gazdaságba dolgozni, mert 5 évre mondom ki volt tiltva fővel. Közben ugye jártam náluk otthon, elbeszélgettünk, élünk. Hát gyere ide, fiam, ide a gazdaságba, azt akkor nem kell csavarodni. Kimentem, bementem az igazgatóhoz, beszéltem vele, fel is vettek, így költöztem oda 54. január 2-án. Ott is állattenyésztő tetszett lenni? Vagy valahol ott, állatok körül? Ott azt kérdezte az igazgató, hogy mi akarok lenni. Azt mondtam, hol kapok lakást. Lakás az nincsen. Na de előre meg volt beszélve, mert húgom meg ott ment férhez. Ott laktak az egyik cselédházba, de ami azelőtt 4-es konyha volt, akkor már csak 2-en lakták, úgyhogy 2 szoba volt egyiknek. De erre az egyik szobát átadjuk. Így az volt lakás, de fogatos lettem, mert ott a lovak voltak. Ott dolgoztam 54, 55, 56. október 1-ig. De közben gépesítették a gazdaságot, az fogatot meg fogyasztották, így ugye álltam juhásznak. Azt hittem, hogy traktorosnak tetszett venni, mert már abban is volt gyakorlat. Azt már utáltam előre. Így lettem juhász, 56. október 1-én. Ez már a hegyi tanyán volt, vagy melyik tanyára megy? Akkor költöttem át Csávás tanyára, mert mikor kiköltöztünk hegyi tanyára, át Csávás tanyára. Ott lettem juhász. Utána 58-ban kineveztek brigádvezetőnek. Juhászatba. Na meg ott még akkor nem specializálódott a gazdaság, még nem is Közép-Tiszába tartozott, még akkor csak Tisza-Szent tartozott. Tisza-Szent volt az 1-es Mazaros, a 2-es kerület, igaz a 3-as. Aztán 58-ban kineveztek brigádvezetőnek, úgy átköltöttem megint egy másik házba, egy komolyabb lakást kaptam, mint brigádvezető, szintén Csávás tanyán. Brigádvezetőként hány munkása volt, hány pásztor tartozott? Úgy általában 24-30 ember, mert voltak hívalós kanászok, az összes juhászat, meg először még mikor brigádvezető voltam, egy 80-as csánészes is Csávás tanyán hozzám tartozott, ahol 8 ember dolgozott, mert még akkor kejzi fején volt, 10 fején volt egy embernek. Orbán bácsi, mekkora lehetett ott a birkanyáj? Tehát ez nekem nagyon nagy gazdaság. Mikor még kezdtünk, akkor 2 anyafalka volt. Utána a tánészet megszűnt, a sertészségvonás megszűnt, a szürkemarra, meg a szürkemarra gulyadás nevei hozzám tartozott, azt meg átköltötték Kigarra, úgyhogy a birkát, a juhászatot fejlesztették fel, úgyhogy az egyik 3000 darab anyajú volt. Annak a szaporulásából maradt utánpótlásnak, de nagy része hízóbárányként lett értékesítve az olaszoknak, franciáknak, görögöknek. Ez még a mai napig is talán úgy van, ez nagyon jó üzlet, azt nem tudom, hogy most igen. Na mondom, hogy így hízóbárány, az jó. A bárányoknak nagy részét értékesítve. Úgyhogy 3000 darab anyajú volt, mikor végleg. Hát körülbelül úgy 64-65-re. 60-ban államosítva csatolták össze Báhalmával, akkor lett Közép-Tiszai állami gazdaság, Báhalma volt az 1-es, Tisza-Szentindre a 2-es, Madaras a 3-as, Igar a 4-es, Karszak-Tilalmas az 5-ös, Firetkócs a 6-os. Ez volt Közép-Tiszai állami gazdaság.
de egy év múlva karcagtilalmast leválasztották, tangazdaság lett. Füreskaucsot meg hortobágyi gazdaságot csatolták, úgyhogy így maradt a 4 kerület. Báhalma, Szent Imre, Madaras meg Tiszaigar. 68-ban lett Közép-Tisza kiváló gazdaság. Mennyit tetszett ott keresni, vagy a 60-as években hogyan élt, vagy milyen színvonalon élt a család? Hát, az átlag keresett 2400 forintot. De jó, meg lehetett tenni belőle. Meg ugye volt az életföld, kukoricaföld, amiből hát jószágokat neveltünk, baromfit, meg sertéseket. De jó, meg lehetett tenni belőle. Saját házat mikor tudtak venni, vagy építeni? 73-ban, na akkor 68-ban vissza juhász vettem, mert jöttek a fiatal tanulók, akiknek hely kellett, úgyhogy oda is jött egy fiatal, 24 éves brigádvezetőnek, én meg visszamentem juhásznak. Hála felettünk valónak, mondom. Nem jó volt a brigádvezető. Nem az egy ütközőpont volt a felsővezetők között, meg az emberek között. Már sokszor jártam úgy, hogy mit akarsz? Hát most volt itt, mert Boda István volt a kerületvezető, füredi ember volt az is. Már meghalt szegény, pedig fiatal volt. Mónár János az felállítani, ott jártak, azok nem mondtak semmit, engem ostoroztak, ha valamit a normális munkán felül csinálni kellett, mert még akkor volt olyan, hogy társadalmi munka. Kazbattunk, vagy tanyát takarítottunk, szóval ilyesmi nem. Mit akarsz tehát? Most volt itt, az nem mondott semmit. Te akarsz nagyfiú lenni? Úgyhogy nem szerettem. Örültem, hogy visszamehettem. Juhászként hogy dolgozott errefelé? Vagy térjünk akkor vissza a házépítésre? 73-ban jutottam oda, hogy váltani kellett. Választani kellett, hogy vagy veszek házat, olyan helyen, ahol nekem is lett munka, meg, mert ugye 3 lányom volt. Erzsike lányom elvégezte a középiskolát, Kisújszálláson a Mauri Zsigmond gimnáziumba, középső lányom elvégezte a szabásvarrás iskolát Kisújszálláson a Varrodába, a legfiatalabb lányom meg akkor végezte az általános iskolát, de ő megmondta, hogy neki elég volt, nem akar tovább tanulni. Na most a lányoknak munka kellett. Ott a gazdaságban lánymunka nem volt. Akkor azt mondtam az asszonynak, ide figyelj, ne menjenek szét a gyerekek, mert elmennek munkát keresni, majd ahol csinálnak, szétmegy a család. Induljunk el, aztán vegyünk egy viskót valahol, ahol mindenkinek lesz mondani. Akkor vettem meg ezt a házat 73-ban. De nem volt gond, mert 55-től mindegy gyűjtegettük a pénzt az OTP-be. Úgyhogy együtt volt a házára, hazajöttünk, azt megvettük ezt a házat. Erzsi ányom a költségvetési üzemetre került, a másik kezdjányom meg a teljezbe. Aztán de végén ott maradtam, 74-ben, meg 75-ben, nem Madarason, hanem Madarasról áthelyezték, aki agramónus volt, Tiszaigarra kerületvezetőnek. Nagyon jó barátok voltunk. Annak meg akkor ment nyugdíjba a készletkezelője. Az jött, hogy ide figyelj, gyere át hozzám készletkezelőnek, mikor megtudta, hogy Madarasról eljövök. Azt mondja, már motoros ember voltam én egy jó darabig. Nyáron kiállt motorral, megkapod az általányt, megkaptam jó általánkat. Télen meg kiállt busszal, a buszköltséget meg kifizetjük. Így 74-ben, meg 75-ben Bánon voltam készletkezelő. Mit csinál egy készletkezelő? Hát,
lehet, hogy úgy jobban tetszik tudni, hogy mi az magtáros. Így jobban. Terményeket bevejteleztem, Így jobban. búzát, kukoricát, fejnát, szalmát, mindent bevejteleztem, aztán ahogy nem kifele abraktakarmánynak, vagy nem másik kerületbe vitték, azt meg utalványoztam, szóval vezettem ezeknek a körforgalmát. Azért ez nem volt egy nehéz munka. A bikákkal biztos nehezebb volt dolgoznia. Nagyon jó helyen volt, úriember voltam, csak papírmunkát végeztem, csak oda kellett figyelni. De szerette a papírmunkát? Nem vágyott visszanyúlásra? Szerettem, szívesen csináltam. Hát még brigádvezető voltam, és sok papírmunkát kellett csinálni. Lényeg az, hogy nem is lett volna semmi baj, de csak 2700 forint volt a fizetésem. Közben itt van a 2 év alatt megismertem a helyzetet, az kényedben ennek a dupláját kerestem. Engem a munka nem taszított el, hogy dolgozni kell, hazajövök, hát a lányok meg akkor voltak félremenendők. Bizonyám, spórolni, gyűjteni kell nekik ilyenkor. 76-ban, január 8-án álltam munkába a TS-be. Dupláját kerestem, mint ami ott. Na akkor felemelték volna 3000-re. Hogy ne menjen el? Rimánkodott a kerületvezető. Ne menj el, hát ráteszünk meg. Hát bazd meg nem érk. Semmit, hogy 3000, otthon megkeresem ennek a dupláját, munka meg tudod, nekem nem számít. Így jöttem haza, így mentem a tejedbe, tárnéknek. Úgyhogy ott dolgoztam 76-tól 88, február 29-ig, mert pont abban az évben szökőjég volt. Március meg április megkaptam jutalomszabadságként. Megkaptam az átlagfizetésen, de már nem dolgoztam. 88 május 1-től élvezem a nyugdíjat. Az már szép hosszú idő. Úgyhogy már 25 éve múlt május 1. Jó is volna ez, csak az a baj, hogy megöregedtem. Úgyhogy ez ami nem tetszik. De egy tavaly is nagyon szerettem élni, mert még tavaly egyszer is felálltam a kertet, de most már kezd unalmas lenni, mert nincs erőm. Nem vagyok beteg, nem fáj semmi, de nincs erő bennem, úgyhogy lemegyek a kertbe, meg visszajövök, akkor ráfáradok. Orbán bácsi, Isten éltesse mindnyájukat! 36-ban építették a kövasutat a Patkós csárdától a hortobágyi határig, mert odáig már Debrecen felől megvolt. Aztán homok kellett az útépítésre, a halom tetején megy a határ. Amarú, Hajdú-Bihar, Emelő, akkor Hevesholthoz szólnak. Amarú a Megyesen törik meg jobbra, legyen arra a 33-as fele. Na most egy a lényegében a halomnak fele a nagyapáméké volt. Na most annak egy negyedik, az övék volt a például, nem tudom most, hogy néz az a helyki, nagyon elment a tikket, eladta a kövesút építése 36-ban. Laci bátyám, unokabátyám 45 húsvét első napján esett fogságba Csehországba. 47 László napján jött haza. És érdekes módon attól kezdve, hát 48-ban hozzáfogott volna, vagyis hozzá is fogott ezen a helyen fát ültetni. Ott, ahogy ásta a gödöt, látom át egy téglafarra. Bontotta, hát a végén kirajzolódott egy olyan körülbelül 3 méter hosszú, vagy lehetett több is, meg ugyanolyan széles,
ilyen deremteli, hogy mikor vagy, ki építette oda. Már hallottam olyat, hogy már közben mondjam, hogy ez valamikor betyárboló hely volt. És egy Csárda pinceibű egy olyan folyosó vezetett át oda, amin az ember átbújhatott. Csárda pinceiben meg lehetett valami. Így volt, nem így volt, ezt nem tudom. Lényeg az, hogy mi meg ott laktunk a szomszédtanyában, az új villangon, mondta Laci, hogy mit tanált. Neki veselkedtünk, öcseim is, én is, ők is, kiszárnáltuk belül a földet, hogy majd mit tanálunk ott. Tanáltunk egy török lakó viskapipát. Na de rengeteg tegy látott, Laci bátyám egy kicsit belül, hogy nőtők és kicsit nem tudom. Na így történt a halomeladás, meg a tejlapán világra jött.